Körös-Maros Nemzeti Park Igazgatóság Dévanyai tájegységén vagyunk a kőmagtári állattartó telepen. Igazgatóságunk 1997-ben, a megalakulása évében kezdett őshonos állatokat tartani. Miért is tart a Nemzeti Park őshonos állatokat? Egyik oka a génmegőrzés. Ezeknek az állatoknak a létszáma nagyon lecsökkent az utóbbi időben, és a nemzeti parkok voltak arra hivatottak, hogy minél nagyobb számban megőrizzék ezeket az állatokat. A másik a bemutatás, ami nagyon fontos szempont, mert ezeket az állatokat nem nagyon tudjuk máshol megtekinteni. A harmadik szempont a természetvédelemmel való kapcsolat, az élőhelykezelés. Dévanya környékén nagy kiterjedésű pusztai legelőink vannak. A legelésükkel, a gyepek kezelésével tökéletes élőhelyet biztosítanak azoknak a fokozottan védett földön fészkelő madaraknak, amelyek itt a területre jellemzők és nagy létszámban előfordulnak. A megnövekedett állatlétszámunk egyre indokoltabbá tette, hogy egy új állattartó telepet kell létesítenünk. 2/3 rész uniós forrásból és 1/3 rész saját erőből 2021. október 31-én készült el a telep, és akkor történt a műszaki átadás is. A telep 7 egységből áll, ami érdekessége, hogy a tervezőt nagyon megihlette a bivajoknak a nemessége és nagysága, és maga a tető szerkezet az megpróbálja utánozni a fekvő bivajnak a testtartását. Ahogy beérkezünk ugye a telepre a két épület között, szemben találjuk a tűzivíztározót, a jobb oldalon a kútház, mellette találjuk a gépszint, és a két nagy épület az a bivajistáló és bivajkarám, és a mögöttem látható magyar szürke szarvasmarhák befogadására és tartására alkalmas épület. Ezen a telepen kb. 200 bivajt tudunk télen eltartani, és a nagy szürkemarha istálóban pedig közel 600 szürkemarhát. A legjellemzőbb madár itt a Dévanyai egységi puszták területi egységen a túzok, legnagyobb létszámban itt van tájegységünkön. Ez egy fokozottan védett madár, ugye Európa legnagyobb testű repülő madara. Az állatok legeltetésével tudjuk biztosítani azt az optimális élőhelyet a túzok számára is, ami a lehető legjobb az ő életfeltételeinek. A magasabb füvű pusztai legelőkön inkább a szürkemarhákat tudjuk tartani, míg az alacsonyabb fekvésű, zsombékos területek inkább a bivajnak megfelelő területek. Szeretnénk még, hogyha tudnánk minél tovább tartani ezeket az állatokat, hiszen az utókornak nagyon fontos, hogy ők is láthassák azokat az értékeket, amit mi őrzünk, vigyázunk, és megpróbálunk minél jobban bemutatni számukra.